Ez a mese egy fiatal lányról szól, aki 9 évvel ezelőtt jelentkezett a Magyar Televízió felhívására, ugyanis műsorvezető szeretett volna lenni. Elindult hát szerencsét próbálni. A tévéstúdióban egy műsorvezető, egy humorista és egy költő előtt kellett megmutatni a tehetségét. Na de vajon ki lehet ez a lány? Kitaláltátok? Megmutatom. Trömböcki napsugár több száz kilométert utazott a Pattársat keresünk válogatójára. Az élet egy igazi kalandregény. Legalább 17 helyen élt már. Apukám vállalkozó, és azt csinál, amit akar ott, ahol akarja. Anyukám pedig főállású anyuka, mert egyfolytában van kicsi, tehát ő meg csak az otthonhoz van kötve, meg heten. Heten. És te hol helyezkedsz el a... Én a legidősebb vagyok. Te vagy a az kemény. Akkor most már besegítesz otthon. Hát kemény. Én 12 éves korom óta gyereket nevelek gyakorlatilag. Ja. Ez volt a Pattársat keresünk című műsor, amelyben Napsi eljutott a döntőig. És hogy hányadik lett? És akkor lássuk, hogy a Pattársat keresünk című műsornak ki is lett a győztese. Trömböcki napsugár! Bizony, ő lett a győztes. Képzeljétek, ekkoriban még nem is létezett az M2 gyerek csatorna, csak néhány hónappal később indult el. Így lett hát Napsi a gyerekhíradó legelső műsorvezetője. Sziasztok! Ez itt az M2 gyerekhíradójának legelső adása. Mától minden nap találkozhattok velünk, hiszen mi hozzuk el nektek a világ legfrissebb híreit, és még ezernyi más érdekességet. Nem csak a gyerekhíradóból jutott neki a legelső, hanem a hetet hét kalandból is. Sziasztok! Ez itt a hetet hét kaland legelső adása. Néhány hete interjút készítettünk Napsugárral. Persze, nem árultuk el neki, hogy miért, hiszen amit most láttok, az egy meglepetés videó. Azt kérdeztük tőle, hogy mi volt a legviccesebb emléke a hetet hét kaland forgatásairól. Amikor a Cowboynak elveszett a lova, azok a konfok nagyon viccesek voltak, arra így mindig emlékszem. Szevasztok! Ez itt a hetet hét vadnyugati kaland, csak képzeljétek el, hogy elvesztettem a lovamat, úgyhogy ma lehet, hogy néha egy kicsit így szaladgálni fogok utána, mert ló nélkül a vadnyugaton meg a sivatagban elég nehezen közlekedik ám az ember. Várjatok csak! Ott is van! Ott pipázik! Na megállj, te perna hajden! Mi vagyunk a legokosabb osztály! 2013-ban indult a Legokosabb osztály című vetélkedő, amelybe harmadikos és negyedikes osztályok jelentkezhettek az ország összes suliából. Akik bejutottak, azok ismert embereket kaptak maguk mellé csapatkapitánynak. Köztük volt Napsi is. Nagyon szerettem a Legokosabb osztályt, azt nem is mondtam a műsorok között, de ott a második osztályom, az erdélyi osztály, akikkel így végigvittük a három kört, és akkor végül másodikok lettünk, azt nagyon szerettem. Ebben a pillanatban kész, ami azt jelenti, hogy időn belül 2 perc, 10 másodperc alatt Napsi kirakta, és így a Szamosújvári általános iskola csapata jutott be a döntőbe. A játék olyan jól ment neki, hogy a Duna TV-n egy másik vetélkedőben is kipróbálta magát. Gőzpöf a gészeti, táv, nem. Valami töv, tév, tova, aha. Ölö, állodonc, ölödönc, gölödönc, éledönc, nem tudom. Löködönc. Szia, jó volt veled! Rengeteget köszönhetünk Napsugárnak, hiszen nélküle nem lenne ilyen kedves és vidám az M2, mint most. 9 év után kijelenthetjük, hogy ő volt a gyerekcsatorna legismertebb arca. Most viszont új kalandok várnak rá, mi pedig drukkolunk, hogy minden tökéletesen alakuljon. Köszönünk mindent, Napsi!